Wilhelm és Jakob Grimm, Jancsi és Juliska. Volt egyszer egy szegény favágó, s annak felesége és 2 gyermeke. Fiú volt az egyik, leány a másik. A fiút Jancsikának hívták, a leánykát Juliskának. Nagyon szegény ember volt a favágó. Mikor volt kenyér az asztal fiában, mikor nem, s majd felvetette a gond szegény fejét, hogy tudja eltartani feleségét s 2 gyermekét. Este, mikor lefeküdtek, mind ezen sóhajtozott a favágó, s a nagy gondtól, bánattól be sem tudta hunni a szemét. Azt mondja egyszer az asszony: hallá-e, Kend? Sokat ne sóhajtozzék, hanem reggel menjünk ki az erdőbe. Vigyük magunkkal a gyermekeket. Ahol legsűrűbb az erdő, rakjunk tüzet, a gyermekeknek adjunk 1-1 darab kenyeret a kezébe, s hagyjuk ott. Mi elmegyünk a dolgunkra, ők meg nem találnak haza. Könnyen beszélsz te, mondta a favágó, mert nem a te szívedről szakadtak a gyermekek, de én arra nem volnék képes, hogy a gyermekeimet elhagyjam. Hát jó, mondta az asszony, akkor mind éhen pusztulunk, akár meg is csinálhatod a koporsunkat. Addig beszélt, addig duruzsolt az ura fülébe, hogy beléegyezett nagy szívbéli bánattal. Hát Isten neki, vigyük az erdőbe. A gyermekek nem tudtak elaludni az éhségtől, s jól hallották, hogy mit határoztak felőlük. Megvárták, míg az öregek elalszanak, s akkor Juliska megszólalt, szipogva, szepegve. Hallottad, mit végeztek felőlünk? Hallottam, mondta Jancsika, de ne búsulj, nem hágy el az Isten. Szép csendesen fölkelt, fölvette a kicsi kabátját, s kiment a hátsó ajtón. A hold éppen akkor járt az ég közepén, s az udvaron ragyogtak, fehér lettek a kavicsok. Ezekből a kavicsokból felszedett egy csomót, annyit, amennyi a zsebébe fért, aztán visszament a szobába, lefeküdt, s mondta: ne búsulj, Juliska, nem hágy el az Isten. Hajnalban, mikor még alig pitymallott, bejött az asszony, s felverte álmukból a gyermekeket. Keljetek fel, lusta kölykek! Megyünk az erdőbe fáért! Fölkeltek a gyermekek, az asszony mind a 2-nek adott 1 darab száraz kenyeret, s mondta nekik: no, itt a mára való kenyeretek, de addig nem szabad megennetek, míg meg nem szolgáltátok. Juliska a kötényébe dugta a 2 darab kenyeret, mivel hogy Jancsi zsebje tele volt kavicsal. Aztán elindultak mind a 4-en az erdőbe. Alig értek ki a faluból, Jancsika visszafordult, egy kicsit hátra maradt. Aztán, ahogy tovább mentek, mindegyre hátra maradott. Miért maradsz el tőlünk mindegyre? kérdezte az apja. A házunkat nézem, édesapám, felelte Jancsika. Ott ül a macskánk a ház fedelén, s búcsút integet felém. Ó, te bolond te, mondta az asszony, nem a macska ül ott, hanem a nap ragyog a ház fedelén. Jól tudta ezt Jancsika is. Nem is a macska miatt maradott el, hanem az apró kavicsokat dobálta el az úton. Beérnek az erdőbe, ott, ahol a legsűrűbb volt az erdő, megállnak, s a favágó mondja a gyermekeknek: na, most gyűjtsetek fát, hadd tegyünk tüzet, nehogy megfázzatok. Jancsi és Juliska nagyon szorgosan 1 órakás fát gyűjtöttek össze, aztán meggyújtották, s mikor már javában égett a tűz, mondta az asszony: üljetek le ide a tűz mellé, mi meg beljebb megyünk az erdőbe fáért. Ha készen leszünk, visszajövünk értetek. Jancsi és Juliska leültek a tűz mellé, s délben megették a kenyerüket.
Azt hitték, az apjuk közel van, mert folyton hallották a fejszecsapásokat, pedig nem a fejsze vágta, döngette a fát, hanem egy nagy vastag faág, melyet egy fára kötöttek. Ez ütögette, döngette a fát, amint a szél ide-oda kalimpálta. Csak ültek, üldögéltek a tűz mellett, egyszer aztán elálmosodtak, s elaludtak. Sötét éjjel volt, mikor fölébredtek. Haj, Istenem, keserves sírásra fakadt Juliska. Hát most hogy találunk ki az erdőből? Ne búsulj, mondta Jancsika. Csak várjuk meg, míg a hold feljő, s szépen hazatalálunk. Mikor aztán feljött a hold, Jancsika kézen fogta Juliskát, a holdvilága mellett csak úgy ragyogtak, fénylettek a kavicsok, s ezeknek a nyomán reggelre hazaértek. Kopogtak az ajtón, az asszony kinyitotta, s mikor meglátta őket, szörnyen rájuk förmett. Hol voltatok, hitvány kölykek? Már azt hittük, hogy többet nem is jöttök vissza. Mérgelődött az asszony, majd felvetette a bosszúság, de bezzeg annál jobban örült a favágó. Ő egész éjjel nem tudta lehunni a szemét, nem hagyta nyugodni a lelkiismerete. Múlt az idő, s a szegény favágó hiába dolgozott reggeltől estig, még a mindennapi kenyeret sem tudta megszerezni. Az asszony megint elkezdett beszélni, duruzsolni a fülébe, hogy így, meg úgy, mindéhen pusztulnak, ha valamiképpen meg nem szabadulnak a gyermekektől. Még csak éppen egy fél kenyerünk van, mondotta, s ha az is elfogy, akár megfaraghatja Kend a koporsunkat. Azt mondom hát, hogy vigyük el a gyermekeket az erdőbe, de sokkal beljebb, mint először. Akkor majd nem találnak haza. Ej, gondolta magában a favágó, jobb volna, ha megosztanád a gyermekekkel az utolsó falatodat sem, hogy ilyen gonoszságon törjed a fejedet. De csak gondolta, mondani nem merte. Egyszer már ő is ráállott a rosszra, nem volt mersze most már nemet mondani. A gyerekek most is jól hallották a beszédet, s mikor az öregek elaludtak, Jancsika fölkelt, ki akart menni a hátulsó ajtón, de az asszonynak volt rá gondja, hogy bezárja az ajtót, s Jancsika nem tudott kimenni. Sírt Juliska keservesen. Most már mi lesz velük? De Jancsika vigasztalta. Ne sírj, édes Juliskám, nem hágy el az Isten, csak jól imádkozzál. Reggel bejött az asszony, felrázta álmukból, adott nekik egy-egy darab kenyeret, de még jóval kisebbet, mint először. Aztán elindultak, de Jancsika a maga kenyerét a zsebében felmorzsálta, s amint mentek-mendegéltek, mindegyre hátra maradott, s egy-egy morzsát eldobott az úton. – Mit csinálsz, Jancsika? – kérdezte az apja. – Miért maradozol hátra? – mondta Jancsika. – Nézem a galambunkat. Ott ül a ház tetején, s búcsút integet felénk. Ó, te bolond te, mondotta az asszony, nem galamb az, a nap sütött a ház fedelére, azt látod te. Jól tudta ezt Jancsika is, de nem szólt semmit, csak dobálta a kenyérmorzsákat, mikor nem látták. Beértek az erdőbe, mentek mind beljebb, jó messzire, ahol még sohasem voltak világéletükben. Egy nagy sűrűségben aztán megállottak, ott nagy tüzet raktak. No, ide üljetek le, mondta az asszony. Ha elálmosodtok, el is alhattok. Mi megyünk a dolgunkra, s ha készen vagyunk, visszajövünk érettetek. A gyermekek ott maradtak a tűz mellett. Délben a Juliska kenyerét megették, aztán lefeküdtek, s elaludtak. Sötét éjjel volt, mikor felébredtek, s Juliska elkezdett keservesen sírni. Jaj, Istenem, Istenem, hogy találunk ismét haza? Ne sírj, vigasztalta Jancsika, mindjárt feljő a hold, s annak a világánál hazamegyünk. Hát a hold fel is jött, el is indultak, de egyetlen egy kenyérmorzsát sem láttak. A madarak mind felszedték napközben. Egész éjjel bolyongtak az erdőben, aztán reggeltől estig, de nem találták meg az igazi utat.
Éhesek voltak szegények, egész nap nem ettek egyebet, csak egy-egy szem epret, málnát, mit itt-ott találtak, nem bírta már a lábacskájuk, lefeküdtek hát egy fa alá, s ott elaludtak. Reggel ismét elindultak, keresték az utat, de mind jobban belevesztek az erdőbe. Amint így bolyongtak, meglátnak egy faágon egy szép hófehér madárkát. Ez a madárka olyan szépen, olyan gyönyörűen énekelt, hogy a gyermekek megállottak, s úgy hallgatták nagy gyönyörűséggel. Egyszer aztán csak felröppen a madár, mindenütt előttük röbdösött, ők meg mentek utána, s addig mentek, mendegéltek, míg egy kicsi házacskához értek. A madárka leszállott a ház fedelére, ők megnéztek föl hozzá, s ím szemük, szájuk tátva maradt a csodálkozástól. Kenyérből, kalácsból, mézes pogácsából volt az egész házikó, az ablaka meg tiszta cukor. Hely, de jó helyre vezetett a madárka, újjongott Jancsika. Na, itt megebédelünk. Hopp, egy szempillantásra fenntermett a házfedelén, leszedett egy pár kalácsot, mézes pogácsát, Juliska meg az ablaknak dűlt, s úgy nyalta a cukrot. Hiszen ez így éppen jó volt, de egyszer csak kivisít a házból egy rikácsoló hang, s kérdi. Ki kaparász? Mi kaparász? Ma még összeomlik a ház! Feleltek a gyermekek. A szél fújja, kaparásza, az ablakot mind arázza, s ettek tovább, mintha mi sem történt volna. Na, hanem egyszerre csak kinyílt az ajtó, s kilép egy vénasszony, de olyan vén, hogy az orra térdét verte, s odatipeg a gyermekekhez. Hely, de megijedtek szegények, bezzeg, hogy egyszeribe kihullott a kezükből a sok mindenféle jó, de a vénasszony nem mutatott haragot, sőt, inkább nyájasan bólingatott a fejével, s kérdezte tőlük. Hát ti édes fiaim, hogy kerültetek ide? Gyertek csak be, maradjatok itt, bizony mondom, jó dolgotok lesz nálam. Azzal kézen fogta a gyermekeket, bevezette a házba, leültette, adott nekik tejet, kalácsot, almát, diócs, minden jót. Aztán este szép fehér ágyat vetett nekik, lefektette, édes szóval becézgette. Azt hitték a gyermekek, hogy a mennyországba kerültek. De a vénasszony csak színlelte a jóságot. Gonosz boszorkány volt, aki csak azért építette ezt a házikót, hogy ide csalja a gyermekeket, aztán megegye. Ha csak egy gyermek odavetődött, azt jó kövérre hízlalta, aztán megölte, megfőzte, megsütötte, s megette istentelen boszorkánya. Reggel, mikor még Jancsi és Juliska édesen aludtak, odament az ágyukhoz. Nézte, vizsgálta, s vigyorogva mormogta magában. Ej, de pompás pecsenye lesz ezekből. Csak éppen azt várta, hogy felébredjenek a gyermekek. Megfogta Jancsit, vitte az olba, bezárta. Juliskára meg rákiáltott. Eredj, te lusta, hozzál vizet! Főz valami jót a bátyádnak, hadd hízzék! Ha aztán meghízott, megeszem, megám. Hely, édes Jézusom,
Sírt Juliska, hullott a könnye, mint a záporeső, de sírhatott, azt kellett tegye, amit a boszorkány parancsolt. Jancsikának a legjobb ételeket főzték, de Juliska csak száraz kenyeret kapott, azt is keveset. A boszorkány pedig minden reggel odabicegett az ollhoz, s bekiáltott. Nyújts ki az ujjadat, Jancsika! Hadd lám, hízol-e? De Jancsikának volt esze, az ujja helyett csontocskát nyújtott ki. A boszorkány rosszul látott, azt hitte, hogy az csak ugyan a Jancsika ujja, s ugyancsak csodálkozott, hogy nemhogy híznék, de még inkább soványodik. Mikor aztán eltelt 4 hét, s Jancsika még mindig sovány volt, elhagyta a boszorkányt a béketűrése, s mondta Juliskának. Hallod-e? Hozzál vizet! Akár kövér, akár sovány a bátyád, én már tovább nem várok. Holnap reggel megöljük, s megfőzzük. Sírt Juliska, hullott a könnye, mint a záporeső, s míg a vízért járt, folyton imádkozott. Istenem, Istenem, segélj meg minket! Bár inkább széttépett volna valami vadállat az erdőben, legalább együtt haltunk volna meg. De hiába sírt, hiába imádkozott. Reggel a vizet fel kellett tenni a tűzre. Hagyd, csak forjon a víz, mondta a vénboszorkány. Addig még begyújtunk a kemencébe, s kenyeret sütünk. Begyújtanak a kemencébe, a lisztet meggyúrják, eközben leszakad a tűz, s mondja a boszorkány. No, most bújj be a kemencébe, nézd meg, hogy jól kihevült-e. Hiszen Juliska mindjárt megsejtette, hogy mi járatja az eszét a boszorkány, s mondta. Ó, lelkem, néném asszony, én nem tudom, hogy kell bebújni a kemencébe. Ej, te ostoba, rikácsolt a boszorkány, nem tudsz bebújni? Aj, hisz oly nagy a kemence szája, hogy magam is beférnék azon. Oda ment a kemencéhez, benézett a száján, mutatta Juliskának, hogy milyen nagy. De Juliska sem volt rest, úgy meglökte a boszorkányt, hogy az egyszeribe begurult a kemencébe, s Juliska meg hirtelen rázárta a kemence vasajtaját. Haj, de bőgött, sikoltozott, adta gonosz boszorkánya, hiszen bőghetett, sikoltozhatott, nem tartott ez sokáig. Izzé porrá égett egy szempillantás alatt. De bezzeg szaladott Juliska is az ollhoz. Kinyitotta az ajtót, Jancsika kiugrott, egymás nyakába borultak, ugráltak, táncoltak nagy örömükben, s most már, hogy nem kellett félniük a vénboszorkánytól, bementek a házikóba, ahol minden sarokban volt egy láda, színültig tele arannyal, ezüsttel, s mindenféle drágasággal. Jól megrakták a zsebjüket, a kötényüket, s azzal utcu neki, ki a házból, mentek, amerre a szemük látott. Mentek, mendegéltek, s egyszerre csak egy nagy folyóhoz értek. Na most ezen hogy menjenek által, mikor nincs híd rajta? Nini, mondta Juliska, amott úszik egy fehér kácsa, szólítsuk meg, hát ha átvisz a hátán. Mindjárt meg is szólította Juliska. Kácsa, kácsa, édes kácsa, végy a fehér hátacskádra. Még csak egy szál palló sincsen, kedves kácsa, ne hagyj itten. A kácsa egyszeribe partra úszott, Jancsi felült a hátára, s maga mellé akarta ültetni Juliskát, de Juliska azt mondta. Csak eredj te elébb, s küld vissza utánam, nem bír át egyszerre kettőnket. Úgy is lett. A kácsa először átvitte Jancsikát, azután Juliskát, megköszönték a kácsa jóságát, elbúcsúztak tőle, s tovább mentek, mendegéltek, míg egyszerre csak mind ismerősebb lett az erdő, s ím megpillantották az édesapjuk házát. Nosza megfutamodtak, s meg sem állottak, míg haza nem értek. Hely, édes jóistenem, volt öröm, nem győzték ölelni, csókolni az édesapjukat. Hát még a szegény favágó. Sírt örömében hullott a könnye, mint a záporeső. Aztán kirakták mind, ami drágaságot magukkal hoztak, s bezzeg többet nem éheztek, nem sanyarogtak. Na, tudom, most már a mostohájuknak sem lettek volna többet a terhére, azám, csak hogy míg ők az erdőben laktak, meghalt az asszony. Most már élhettek boldogan,
s éltek is, míg meg nem haltak. Itt a vége, fuss el véle!